leégett, amikor 6 éves volt a költő. A telken ma lakóház és egy emléktábla áll. A 19. század legnagyobb magyar balladaköltőjének egykori szülőházától alig egy utcányira, de 80 esztendővel később látta meg a napvilágot Sinka István, a 20. század neves balladaköltője. Petőfit olvasott, és annyira fölhevült Petőfi szaván, hogy megszülettek az első sorok. Szájpipám, drága füstje, dohányom, hosszú ezüstje. Nem volt hova leírnia, megtörölte a csizmája, szárát, vett egy plajbászt, és a tinta ceruzát megnyalta, és azzal fölírta magának. Tehát így kezdődött az ő költővirága. A Sinka szülőháztól csupán pár lépésnyire újabb emléktábla hirdeti a magyar próza és drámairodalom meghatározó személyiségének, Zillahi Lajosnak a bölcsőhelyét. Szobra mellett a többi nevesszülött bronzportréja is helyet kapott a Városi Szoborparkban. Szinte nincs olyan hónap, hogy a helyiek ne emlékeznének egy-egy jeles szalontaira. Legutóbb a neves csillagász Kulin György születésének centenáriumán hajtottak fejet a hajdúvárosiak és anyaországiak a tudós mellszobra előtt. Megkoszorúzták a Kulinházon elhelyezett emléktáblát, és megnyitották a tiszteletére rendezett kiállítást is. Kulin György 1905. január 28-án született Nagyszalontán. Munkássága során 84 új kisbolygót fedezett fel, megalakította a Magyar Csillagászati Egyesületet és a budapesti Uránia csillagvizsgálót. Megfigyelő bázisokat létesített, melyek jó részét a maga csiszolta lencsékkel, saját távcsöveivel látta el. Így vált az amatőr csillagászmozgalom megteremtőjévé. Bejárta egész Magyarországot, és mindenütt a legutolsó faluban is oktatta a gyerekektől kezdve az idős bácsikáig. Minden embert tanított, mindenki megtalálta a közös hangnemet, közvetlen barátságos hangulatával. Így vált ő Dr. Krün Györgyből mindenki által kötkezett Gyurka bácsiává. Első által a felvetett kisbolygót Szalonta névre keresztelte, bizonyítan ezzel szülőváros iránti tiszteletét, háláját. Ha elpusztul netalántán egyszer csak Szalonta a földön, az égen akkor is fennmarad. Nagyszalonta újból emlékezett, és bő egy hónap múlva ismét fejet hajt majd. Akkor legnagyobb epikus költőnk, Arany János 188. születésnapját ünneplik meg a Hajdúvárosban.